3, 2, 1, indul! Sziasztok srácok! Ebben a mai legelső videómban az eventet fogjuk megnézni Steel Build-ba. És itt vannak velem a barátaim is. És srácok, és pont most kezdődik az event. Mekkora jó már! Amint elkezdek videózni, kezdődik. Streamet nem indítom. De amúgy az jó időzítés volt. Igazából srácok, most várni fogjuk az eventet. Nem tudtuk. Csak úgy semmi live-ot most nem nézek meg ilyesmit emberekét, mert amúgy néztem. De hát srácok, ez az első Lucky videóm, szóval hát Jézusom! Yi-Yang! Enyém lehet. Skacok, jó, megnézzük mit nyitok belőle. Lucky Block. Lucky Block. Oké, spawnolta a Lucky Block. Itt van nálunk. Jó, gyertek be. Gyorsan csináljuk, mert lesz fognak még spawnolni. Addig nézem. Oké. Gyere Mark! Vagy Tibi, gyere be! Oké. 3, 2, 1. Nézzük! Na nézzük! Ez amúgy jó! Ezt amelyik őtök akarja elviheti. Jó, Márké, mivel nincs ennyi tudca. Mindjárt meg is mutatom a izéjét. Hát jó, nyilván nem most nála van. Most nincsen nála a cuccai, mert átpakoltak a sakjára. Úgyhogy... Jó. Amúgy srácok, ez a videó arra is fog épülni, hogy megnézzük, hogy Szemi most nagyon jó eventet fog-e indítani. Reméljük. Oké, de igazából, ja, oké. Egyébként ez most annyira így nem szerencsés, hogy többen csináljuk srácok, de egyébként amúgy így is jó. Legalább, hogyha mondjuk bénába kijönnek, akkor nem adom el, hanem majd nekik adom. Mint például a Márnak, mondjuk neki annyira nincsen sok dolga. Jön dolog. Na, addig csumsztok, gyétek! Srácok, jött egy Odin-Dindun. Hát nem a legjobb, de... Odin-Dindun. Oké. Hát akkor nézzük tovább. Örüljünk neki, hogy jött. És... Sziasztok srácok! Hát történt az event. Sorry, de most már itt vagyunk. Történt az event. Egy picit sok idő volt, de történt az event. Itt beszél nekünk a Dul. Los Primos. Nézzük. Los Primos. Ez a izé, a Tralleo meg az Orkaleo. De ehhez kell X-ebből Los Tralleo. Sok minden kell. Ja. De az X-ebből. Ja. Hát jó, srácok, azért intézi nekünk Szemi, mint mindenkinek. Treno Struzzo Turbo 3000. Azt a... Ment rá a krem. Treno Struzzo Turbo 3000. Erre ma nem szerintem. Megyek, futok már, Turbo 3000. Treno Struzzo Turbo 3000. Na megvettem. Vegyétek! Ja, azért megy. Igazából mindegy, lesznek dolgok, amit szóvalja. Mit ölt el? A Dul? Nem áll. Nem baj.
fog, de egy Matteo biztos lesz. Lucky Block. Nem, de lejött egy Lucky Lucky Block. Block. Jó, tiéd, de akkor megnézzük. Lucky Block. Lucky Block. Úgyis fog még jönni 100. Úgyis fog még jönni 100. Srácok. Lucky Block. Jó, és akkor ez meg az enyém. Lucky Block. Jó, ez meg az enyém a Brérőget. Oké? Aj, de jó ez a musik. Brasilini Berimbini. Lucky Block. Jött egy brazil új Brérot. Figyeld. Nem tudom, vegyed, nem ér olyan sokat. Brasilini Berimbini. Nekem még 24 percre, vagyis 14. Nem baj. Jézusom! Oszta! Srácok, én most egy 25 milliós srácok, ezt közben nem tudom olvasni, nyugodtan nézzétek közben ezt. Nem tudom olvasni, amit ír. Annyira nem tudok angolul. Az jó, az jó, az jó. Hogy OP-k fognak jönni. Azt hiszem. Még mindig, de még mert jó. 1 milliós. La vacca Saturno Saturnita. Várjatok eventre. Ha nem kap rá semmit, akkor úgyis tiéd, Mark, mert ez béna. La vacca Saturno Saturnita. Megveszem én, ti is vegyétek meg. La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Saturnita. Nem tudom, mit akartok igazából. La vacca Saturno Saturnita. Mit csinál? Várjatok, La vacca srácok, Saturno mert Saturnita. a macska, amit intézi a dolgokat. Meg ő van ilyen szápás is. Le dijo a la colorada, vámonos Entra para mi valami arra, tierra, a pasar la temporada. Tralalita, Una tralala. cucaracha pinta, le dijo a la colorada, vámonos para mi tierra, a pasar Tralalita, la tralala. temporada. Ebben nem lehet, csak a másik. A machine. Ja. Todas las mujeres tienen en los ojos 2 estrellas, pero las mexicanitas de seguro son más bellas. Todas las mujeres tienen en los ojos 2 estrellas,
pero las mexicanitas de seguro son más bellas. La cucaracha ya no puede caminar porque no tiene, porque le falta la patica principal. Amúgy én még alig kaptam közleményeket, majd onnan az enyém is lesz egy csomó dolog. Mert azért én csak egy dolgot kaptam ebből. Én egy dolgot kaptam, hogy még mindig nem tudom. Nem láttam, de jó. 6-szoros lák! Easy. Ya murió la cucaracha, ya la llevan a enterrar. Nice. Entre cuatro sopilotes y un rato de sacristán. Ya murió la cucaracha, ya la llevan a enterrar. Entre cuatro sopilotes y un rato de sacristán. La cucaracha ya no puede caminar. Hát amúgy kb. az. La Jó, tényleg ez meg. ya no puede caminar. Jó, mindegy, mondjátok inkább hagyj, inkább. Tetete Saur. Dul. Belépett az egyik barátom. Belépett az egyik barátom. Nem volt is gondolom. Azért nem fogom az egyik barátom. Ez a barátom, ez nem olyan. Cappuccina, ballerina, espresso una signora. Scimpanzini, bananini, bombombini, gussini, tripi, troppi, borbaloni. Luli, luli, tum, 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 sahur, ta, sahur. Din, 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 dum, ma din, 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 dum. Liri, liri, lari, la, orcalero, orcala. Ballerina, ballerina, ballerina. Patapim, tralalero, tralala. Patapim, tralalero, tralala. Patapim, tralalero, tralala. Cappuccino, assassino. Gyertek ide! Srácok, kérlek gyertek ide a Bubblegum Machine-hoz. Gyertek fel a Bubblegum. Hát akkor, srácok, köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, dobjatok like-ot és iratkozzatok fel. Ez az első videó volt.